hogy büszkék vagyok rátok azért, hogy még mindig sportoltok. Nincs ott gyertya, nincs ott lámpafény, házunk előtt véneperfa áll. Engem anyám mindig hazavár, megírom majd, jó anyám, neked. Ne várj haza, többé nem megyek. Amikor a kis falumban nyugovóra térnek, anyám, mondj el, értem egy imát. Ismét bankettel zárult az Érsekcsanádi kispályás bajnokság. A főszervező Fodor Jenő szerint volt mit ünnepelni. Szerintem eredményes év volt, nagyon színvonalas mérkőzések voltak, nagyon jó csapatok, több helyről, Sükösd, Érsekcsanád, Baja. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon jó évet zártunk. Idén ugye trónfosztás volt, más volt a végeredmény, mint eddig. Igen, hát eddig a gigászok voltak mindig az első helyen, hát nemhogy mindig, de kétszer egymás után, és most kansasok magasan megnyerték. Égi Zsolt, a bajnok kansasok kapitánya szerint megérdemelten végeztek az első helyen. Aránylag simán nyertük a bajnokságot, 7 ponttal sikerült megnyernünk. Jó csapatot szedtünk össze idén, ennyi titka. Ez a kansos csapat, ez a bajai csapat, egy régi baráti társaságra épül, egy-két embert igazoltunk a Sugóból, illetve a Zenemből érkezett egy ember, és így sikerült megnyerni a bajnokságot. Rendes ember én már nem leszek, minden éjjel zülleni megyek. Várnak rám a züllött cimborák, a festett nők, a pezsgős vacsorák. Hogy mi lesz a vége, nem tudom, meghalok egy züllött hajnalon. Amikor a kis falumban nyugovóra érnek, anyám, mondj el, értem egy imát. A bajnokcsapat adta a legjobb kapust is Stefanovics Gábor személyében, bár a rosszmájúak szerint a népszerű Stefi csupán annak köszönhette megtiszteltetést, hogy külön díjakat ajánlott fel az esti tombolába. Én nem hiszem, hogy a kettőnek összefüggése lehetne, a kettőt teljesen külön kell venni, mert ez egy önzetlen segítség volt a Fodor Jenő úrnak, aki maximálisan saját erőből, illetve teljes mértékben saját finanszírozásból próbált ezt a nagyszerű bálat minden évben sikeresen megszervezni, illetve hát sikeres szervezést is tapasztalhattunk tőle. Szerintem egy nagyon színvonalas tornát szervez, vagy bajnokságot szervez minden vasárnap itt az Érsekcsanádi nagypályán. A kapusunk nagyon nagyszerű teljesítményt nyújtott egész évbe, és ezért sikerült megnyerni a bajnokságot. Most be is szólt, hogy legjobb csapatvezető. Legkevesebb gólt kaptuk, legtöbbet rúgtuk, jól igazoltunk az idén, úgyhogy ennyi a titka. Az idei díjat természetesen az előttem védősort alkotó négyesnek a Baladin Csaba, Gyurkit Dusán, Purger Norbert, illetve negyedikként még megemlíthetjük a csapatból Kis Dénest is. Ha ők nincsenek, akkor szerintem ez a sikeres éves teljesítmény nincs a hátsó szekcióban. Rendes ember én már nem leszek, minden éjjel zülleni megyek. Várnak rám az üllött cimborák, a festett nők, a pezsgős vacsorák. Hogy mi lesz a vége, nem tudom, meghalok egy züllött hajnalon. Amikor a kis falumban nyugovóra térnek, anyám, mondj el, értem egy imát. A bajnokságban a legtöbb gólt Márton István szerezte a gigászokból, akinek nem ez volt az első gól királysága. Nem az első, de úgy gondolom, hogy most jelen pillanatban ez a legfontosabb volt. Sajnos nem sikerült megszereznünk a bajnoki címet, mint ahogy az elmúlt 2 évben, de elégedettek vagyunk ezzel az eredménnyel. Ha megnézzük a góllövő listát, akkor a csatártársam, a Kiefer Gábor, ő is elég előkelő helyen végzett ezen a góllövő listán, és egyszerűen igazából a csapatunknak
az erősség az a támadójáték. Ezért lehetséges az, hogy mind a ketten a góllövőlista elején végeztünk. Ti is támadó focit játszatok? Támadó focit, így ahogy mondod. Hogy néz ki a támadó foci? Na most megmondom neked őszintén, hogy 2-2-1, amit baján játszunk. Itt Csanádon ugye 6+1-es a szabály, még nagyobb lehetőségünk van arra, hogy a támadó focit erőltessük. Tavaly beszéltem itt egy szakemberrel, és azt mondta, hogy az igazi támadó foci az, hogy beállnak és onnan kontráznak. Ki volt az, aki ennyire nagyon értette ez a futball? Támadó futballt játszunk, de a támadó futballnak a lényege ugye, hogy magunkra engedjük a ellenfelet, vagy kontra, ugye? Nem gondolnám, hogy a védekezésből kell itt kiindulni, nem, azt mondom, nagyon fontos, így van, de kellenek hozzá jó csatár teljesítmények. Nos, ebben az évben szavazatok alapján, de a Szőlősbüfé által is most jelen pillanatban a Hohérok kapják a díjat. Kérem a Hohérok csapatkapitányát, hogy jöjjön ide és vegye át a díjat. A díjátadót vacsora és tombola sorsolás követte, melyen jómagam is szerencsét próbáltam. Mint a képek is mutatják, az idei évben Fortuna kegyes volt hozzám. Helyde kutya, jó kedvem van, az áldóját még az éjjel úgy berobog, örömmel lesz azt nézni. De én arra azt feleltem néki, hallod rózsán, köllesz tej a fenének. Nem vagyok én bugyi, amit minden. Hogyan tovább? Gondolom jövőre ugyanilyen feltételek mellett ismét lesz családi bajnokság. Hát igen, nagyon szeretném, ha ugyanilyen feltételek mellett, azt is szeretném esetleg, hogyha bővülne még egy 2-3 csapattal ez a dolog, de a feltételek adottak, és szerintem nagyon jó körülmények között futballoznak a srácok. Minden adott, nagyon, és szeretnek kijárni Érsekcsanádra futballozni.